Hát ugye régóta van egy olyan fajta gondolkodás, hogy túlságosan szaporodik az emberiség. Ugye ez hogyan kezdődött ennek a korlátozása? Hát úgy, hogy elkezdték támogatni azt, hogy mit tudom én, Kínában ne szaporodjon olyan gyorsan a lakosság, nem? Tehát ez ügyben léptek, hogy mit tudom én, kevésbé legyenek szaporák a kínaiak. Hát igen ám, de hát utána jöttek az indiaiak, azok meg még szaporábbak lettek, tehát ami azt jelenti, hogy most már India nagyobb népességű, mint Kína, bár nagyon erről nem beszélnek, de ez tény. Tehát ami azt jelenti, hogy a népesség növekedés az nem állt meg. Ugye Európában már elérték, hogy a népesség növekedés az megálljon, tehát ugye sőt nem csak Európában, hanem ugye Amerikában is elérték, tehát a fehér faj az gyakorlatilag nem szaporodik, az gyakorlatilag mondhatjuk azt, hogy inkább csökken, mint szaporodik. Tehát ugye ahhoz, hogy egy faj szaporodjon, ahhoz legalább az a minimum, hogy van 3 gyerek, átlagosan. Na most ha ezt megnézed, a fehér fajnál átlagosan már nincs 3 gyerek. Tehát 3 gyerek alatt egy faj fogy, 3 gyerek fölött egy faj növekszik. És ugye a fehér faj az átlagosan kevesebb, mint 3 gyerek van egy családban, ezáltal maga a fehér faj az fogy. Igen ám, de a többi faj ugye az növekszik. Tehát a barnák is valamennyire növekednek, ugye a sárgák szintén, ugye a barnákra mondjuk még az indiaiakat is odasoroljuk, akkor nagy mértékben növekednek, ugye a sárgák is valamilyen szinten növekednek, annak ellenére ugye, hogy Kínában népesség növekedés korlátozást ugye vezettek be még régebben, de hát a többi országban nem vezették be, és hát ugye a feketék is valamilyen szinten növekednek. És hát ugye az a baj, hogyha túl nagy a növekedés, és nem tudják ellátni élelmiszerrel a népeket, mert van egy fontos dolog az emberrel kapcsolatban, hogy az ember addig, ameddig tele a hasa, addig hallgat, és addig nyugiban van. De ha éhezik, na akkor kezdenek el lázongani az emberek, mert akkor ugye már mindegy. És hogyha nem látják el kellőképpen ugye élelmiszerrel a világot, ugye miért nem látják el? Mert ugye most az élelmiszer termelés az gyakorlatilag haszonalapon működik. A haszonalap pedig azt jelenti, hogy el lehetne látni az élelmiszerrel az embereket, csak nem haszonnal. Na most ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag a világ egy jó nagy része nem képes haszonnal élelmiszert vásárolni. Tehát nincs olyan életszínvonala, hogy haszonnal vásároljon élelmiszert. Világos ez? És ezáltal, mivel nincs elég olyan személy, aki haszonnal vásároljon élelmiszert, ezáltal ugye sokan, egyre többen a bolygón éheznek és éhezni fognak. Mert az átlag életszínvonal a bolygón az nem nő, illetve ha levesszük belőle a gazdagokat, akkor nem nő. Tehát ha a gazdagokat levesszük belőle, akkor az azt jelenti, hogy átlag fölöttől egészen jóval az átlag alattig, tehát hogyha onnan indulunk lefele az átlag fölöttitől, átlag fölötti életszínvonaltól, tehát nem a gazdagoktól, csak az átlag fölötti életszínvonalaktól, onnan indulunk lefele életszínvonal szempontjából, akkor azt látjuk, hogy az emberek szegényednek. Tehát azért az emberiség nem szegényedik, mert a gazdagok meg rohamosan gazdagodnak. És például ugye megnézed, itt Magyarországon is folyamatosan emelkedik az átlagfizetés, a nettó átlagfizetés,
de az embereknek olyan mértékben, az emberek többségének olyan mértékben nem nő az átlag fizetése, illetve a fizetése, mint amilyen mértékben az átlag fizetés nő. És ugye azért nő, mert hogy a jómódúaknak, a gazdagoknak nagyobb mértékben nő a jövedelmük, mint az átlag. Oké? És ez a világra teljes egészében igaz. Ami annyit jelent, hogy ugye mivel haszon alapon próbálnak minden élelmiszert értékesíteni, és ugye tudjuk, hogyha nincs elég haszon az élelmiszer értékesítésen, akkor megsemmisítik az élelmiszert. Ugye ezt már évtizedek óta, kb. 50 éve így csinálják, hogy megsemmisítik. És ez azt jelenti, hogy ugye ha az embernek tele a hasa, akkor hallgat, ha nincs tele a hasa, akkor lázadozik, de hogyha egyre többen és többen lesznek úgy, hogy nincs tele a hasuk, akkor egyre többen és többen fognak lázadozni. Na ezt akarják megakadályozni azzal, hogy el kell érni azt, hogy csökkenjen az emberiség lélekszáma. És hogy milyen módon, azt mindenki most találja ki. Ja? Tehát mindenkinek a saját fantáziájára bízom. Tehát ugye a hatalom nem akarja, hogy az emberek lázadozzanak, de nem is akarja őket etetni. Világos ez? Mert a hatalom azt akarja, hogy mindenből nagy hasznot csináljon. És ugye az a törekvés, nem tudom, tudjátok-e, hogy az élelmiszer termelés szintjén az az irány, hogy gyakorlatilag az élelmiszer termelés nagy részét a világon az lenne az ideális, mondják a hatalomban lévők, hogy 3 cég bonyolítsa le. 3 cég. Tehát magyarul az azt jelenti, hogy ahhoz, hogy 3 cég bonyolítsa le a világ termelésének, élelmiszer termelésének a nagy részét, ahhoz az kell, hogy tönkretegyék a kis élelmiszertermelőket. Oké? Tehát a jövőben aki ugye nem változtat, hanem úgy akar élni, és úgy akar elsősorban, na most az életünk olyan, ahogy gondolkodunk. Inkább azt mondanám, hogyha valaki úgy akar élni, ha úgy akar gondolkodni, mint ahogy gondolkodott, akkor rosszabbul fog élni, mint ahogy élt. Oké? Tehát a mai világban, ha valaki azt gondolja, hogy az a fajta tudatosodás, ami a múltban volt, az elég. Na most a múltban milyen tudatosodása volt a legtöbb embernek? Semmilyen. Semmilyen. Tehát magyarul, ha valaki azt gondolja, hogy a semmilyen tudatosodás az elég a mai világban, akkor óriási tévedésben van. Na most az, hogy a lakosság mondjuk 1%-a figyelt a saját tudatosodására, az édeskevés. Tehát az édeskevés. Tehát hogy 100 emberből 1 figyelt a saját tudatosodására, az nagyon kevés. Tehát azt lehet mondani, hogy semmi. Világos? Tehát a 99% gyakorlatilag a saját tudatosodásával semmit nem foglalkozott.